Robi, mit pucolsz? Magyarot pucolsz? Robi eszik magyarot. Úgy néz ki a hely körülötte. És finom az a magyaró, Robi? Hogy csinálod ezt? Fény. Süssönít be. Február 19, 2015. Bontogatja. Úgy. Hova mondta anyuci, hogy rakjad oda a kék tálba? Ide. Az defti a földre dobni. Meg fel kell porszívózzuk. Ez is jó. Ja. Olyan Szomorú? Igen. Jöhet az egér kenni. Na, még pucoljak? Ez is meg van törve. Még fér beléd, Robi? Még fér beléd? Ehetsz egy kis, vagy ihatsz egy kis vizet is utána. Úgy oda a földre, drága. Nem érti, hogy a kék tálkába kell tenni. Oda leraktad a földre. Motokál a kis kezével. Nem. Még törjek egyet? Ó, milyen kiborítod ezt is. Az messze ment. Olyan messze. Na. Ennyi volt a magyaró evés.